Szeretettel köszöntök mindenkit az Úr Jézus Krisztus drága nevében, és úgy is köszöntöm az összhangkórust, mint akikkel már, jól emlékszem, vagy 6 éve, vagy 7 éve, jól emlékszem, 2008-ban, meg 2009-ben találkoztunk, 2008-ban talán Csantavérren, és 2009-ben pedig Dávodon. Jól mondom? Dávodon, igen. Hát örülök, hogy itt lehetek, és hallhatom most is az összhangot. Nagyon szeretem az összhangot, a diszonanciát nem szeretem. Sok szempontból, mondjuk ha a kontrapunkt meg elmegy, hogy ahogy feloldás megjön, akkor mit tűnhető. De saját magunknak nem kéne kontrázni, vagy diszonanciát csinálni, az élet viszont ilyen, hogy te csikorog valahol, itt is, ott is valami, aztán utána hát korrigálni kell. Ugye a improvizálás egyik lehetősége, hogy a hibát is összhangra kanyarítsuk. Már aki ezt ugye érti, Isten a legnagyobb művész. Minden szempontból. Hát, ami művészet létezik, az tőle származik. Nekünk csak származtatott képességeink vannak, de az nem akármi, mert Isten csodálatos képességet osztott szét a teremtményei, gyermekei körében. És amikor valakinek összhangba kerül a lelke teremtőjével, akkor az Isten adta tehetsége, képessége, az mind az Isten dicsőségére fog működni, eközben természetesen az egyéninek a személyiségére, családjára, szeretteire, koncentrikus körökbe ki fog hatni. Ugye Isten legnagyobb parancsa, az első számú parancs, Jézustól megkérdezték egyszer, hogy mondjam már meg, mert van 10 parancsolat, hogy melyik az egyes számú, a legnagyobb. Azt mondta, szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből és minden erődből. Ez a vertikális vonal, aztán ebből következik egy horizontális, hogy a másik embert, aki pont olyan, mint te. Ez olyan, mint mikor a villamos vagy a trolli leszedi az áramszedőről vertikálisan az áramot, és horizontálisan mozdul. Amikor Isten szeretete átjárja a szívünket, akkor az ki fog hatni a kapcsolatainkra. Az az igazi minőségi szeretet, ami Istenből jön, mert hogy Isten a szeretet. Ezt mondja a Biblia. Most egy különös történetet fogok felolvasni. Pál apostolt Isten elhívta, hogy a pogányok apostola legyen, és így a magyarok apostola is, meg Európa apostola is. Most az a történet lesz előttünk, amikor Pál apostol áthozza az evangéliumot Európába. Kis-Ázsia területén ment, és ment volna északra, a Szentlélek nem engedte. Ment volna délre, ez Ázsia fővárosa, akkor Ázsiának mondták, most Kis-Ázsiának nevezzük, az Efézus volt, nem engedte. Egy apostol rükverzben nem jár, akkor már csak előre lehetett jönni, az pedig Európa volt, Filippi városába jött át Európába. Aztán hát megkapta a magáét Európába, mert be lett börtönözve nagyon hamar. Megkezdte a börtönmissziót, és most a börtönmissziót fogjuk olvasni, ahogy a börtönben Pál apostolt Isten használta, hogy megmeneküljön az, aki foglyokat őrzött, és kimossa a sebét annak, akit bántott. Ez nagyon nagy változás. A Bibliából a Cselekedetek könyvét, az apostolok cselekedeteinek könyvének 16. fejezetéből egy hosszabb történetet olvasok meg, így értjük meg, de csak 2 versről, a 30-ről és 31-ről fog szólni. Tehát a Cselekedetek könyve 16-11-től. Isten igéjét tiszteletből fennállva hallgassa a gyülekezet, így hangzik. Elhajóztunk tehát Troászból, egyenesen Szamotrakéba mentünk, másnap meg Neapolisba, onnan pedig Filippibe, amely Macedónia vidékének első városa, római település volt. Néhány napot ebben a városban töltöttünk, szombaton kimentünk a városkapun kívülre egy folyó mellé, ahol tudomásunk szerint imádkozni szoktak.
Leültünk és szóltunk az egybegyűlt asszonyokhoz. Hallgatott minket egy Lídia nevű istenfélő asszony, aki egy Tiatírából való bíborárus volt, akinek az Úr megnyitotta a szívét, hogy figyeljen arra, amit Pál mond. Amikor pedig házanévével együtt megkeresztelkedett, azt kérte, ha úgy látjátok, hogy az Úr híve vagyok, jöjjetek, szálljatok meg a házamban, és kérdelt bennünket. Történt pedig egyszer, hogy amikor az imádkozás helyére mentünk, egy szolgáló leány jött velünk szembe, akiben jövendő mondó lélek volt, és jóslásával nagy hasznot hajtott gazdáinak. Követte Pált és minket, és így kiáltozott. Ezek az emberek a magasságos Isten szolgái, akik az üdvösség útját hirdetik nektek. Ezt több napon át is művelte. Pált azonban bosszantotta ez, ezért megfordult, és ezt mondta a léleknek. Parancsolom neked Jézus Krisztus nevében, hogy menj ki belőle. És az még abban az órában kiment belőle. Amikor látták, urai, hogy oda lett az, amiből hasznot reméltek, megragadva Pált és Szilászt a hatóság elé, a fő térre hurcolták őket. Azután az előjárók elé vezették őket, és ezt mondták. Ezek az emberek felforgatták városunkat. Zsidók lévén olyan szokásokat hirdetnek, amelyeket nekünk nem szabad sem átvennünk, sem követnünk, mert rómaiak vagyunk. Velük együtt a sokaság is rájuk támad. Az előjárók pedig letépették ruhájukat és megbotoztatták őket. Sok ütést mértek rájuk, majd börtönbe vetették őket, és megparancsolták a börtönőrnek, hogy gondosan őrizze őket. Az pedig, mivel ilyen parancsot kapott, a belső börtönbe vetette őket, és a lábukat kalodába zárta. Éjfél tájban Pál és Szilász imádkozott, és énekkel magasztalta az Istent. A foglyok pedig hallgatták őket. Ekkor hirtelen nagy földrengés támadt, úgyhogy megrendültek a börtön alapjai, hirtelen kinyílt minden ajtó, és mindegyikükről lehultak a bilincsek. Amikor a börtönőr felriadt álmából, és meglátta, hogy nyitva vannak a börtönajtók, kivonta a kardját, és végezni akart magával, mert azt hitte, hogy megszöktek a foglyok. Pál azonban hangosan rákiáltott, ne tégy kárt magadban, mert valamennyien itt vagyunk. Erre az világosságot kért, berohant, és a remegbe borult Pál és Szilász elé. Majd kivezette őket, és ezt kérdezte. Uraim, mit kell cselekednem, hogy üdvözüljek? Ők pedig így válaszoltak. Higgy az Úr Jézusban, és üdvözülsz, mind te, mind a te házad népe. Ekkor hirdették az Isten igéjét neki, és mindazoknak, akik házában voltak. Ő pedig magához fogadta őket az éjszakának még abban az órájában, kimosta sebeiket, és azonnal megkeresztelkedett egész háza népével együtt. Azután házába vitte őket, asztalt terített nekik, és örvendezett, hogy egész háza népével együtt hisz az Istenben. Ennyit olvassunk, most imádkozzunk. Köszönjük, Urunk, hogy ez megiratott nekünk, köszönjük, hogy látjuk, hogy Európába hogy jött be az üdvözítő evangélium, és köszönjük, hogy ide a mi hazánkba is, köszönjük, hogy ide Érsek családra is eljutott. Kérjük, hogy most Szent Lelked által, aki a tanítunk, alkalmaz nekünk az igét. Hadd lássuk meg ezt a legnagyobb kérdést, és hadd válaszoljunk rá úgy, hogy hittel elfogadunk téged, aki magad vagy az üdvösség. Ámen. Tessék helyet foglalni. Van egy ilyen mondás, hogy ezt ha álmodból felébresztenek, akkor is tudni kell. Kik szoktak ilyet mondani? Szülők, pedagógusok, nebulóknak,
hogy ez jó felfogott érdeket. Ez teljesen be kell vésni magadba, mert ez, mint egy axióma, ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezzel tisztában legyél, annyira váljál vele együtt. Itt van egy ember, ez a börtönőr, akit éjszaka riasztottak fel, méghozzá földrengéssel, az nem akármilyen. Én még nem ébredtem földrengéssel, nem tudom, valaki ugrott már ki az ágyban, ilyenkor mindenki kirohan a felél alól, nehogy rámoljuk. És ez az ember nem tudott egy fontos kérdést. Vajon, akik itt vagyunk, ki az, aki hasonló módon nem tudja, hogy van-e üdvössége? Ezt már agonizáláskor később kérdezni. Vannak igazságok, amikkel nem szabad várni az utolsó percig. Tegnap már szóltam arról, hogy némely ember úgy gondolja, hogy majd a haláloságát azért csak megtér. Hát kívánok neki épp elmélyű halált. A mai korban megnőtt, kinyúlott az életkor, és kinyúlott vele az is, hogy sokszor Alzheimer-korba, vagy demenciával, időskori leépüléssel ér valakit a halál. Úgyhogy ne játsz arra, hogy majd helyreállunk megtérni még. Különben, aki egyszer megtért, azt tudja, hogy szégyelni, hogy miért nem tért meg előbb. Miért pocsékolta el az életét, mikor élhetett volna értelmesebbén is. Mert nincsen értelmesebb élet, mint az Istentől kitalált élet. Isten olyan életet szánt nekünk, ami normális élet, ami tiszta élet és áldott élet. A tiszta családi életén senki nem talált ki még jobbat. Isten védi a családot. Ő előbb létrehozta, mint az egyházat. A gonosz pedig igyekszik szétverni a családot, tönkretenni. Nézzük meg magát azt a következő képet. Valaki megpróbálta, elképzelte, hogy milyen lehetett az, amikor ez a börtönőr fölriadt, mécseskért, mert az volt a parancs, hogy szigorúan őrizze a börtönbe Pált és Szilászt, ezért a legbelső, legsötétebb lyukba tette, hogy legbelül legyen, nehogy ki tudjon szabadulni egyikük is. És akkor, amikor megtörtént a földrengés, az van leírva, hogy ugye kirohant az ágyából, ért egy világítást, alkalmatosságot, ami akkor mécses volt, bement, mert de közben, ugye majd mindjárt részletezem egy kicsit, hogy mi zajlott le benne. Következő. Megpróbáltam lerajzolni. A ház görögül oikosz. Oikosz meg nem csak azt jelenti, hogy ház, azt is jelenti, hogy háznév. Ott van az ágy, az egyes. Ott aludt a főnök, a börtönőr. Ez majd mondjuk, vagy a szolgálati lakása volt, vagy családi házon lakott. És amikor megtörtént ez a földrengés, akkor kiugrott, ugye tudta, hogy ő felel, életével felel a foglyokért, kirohant, míg átért a másik épületbe a börtönhöz, addig világosságot kért, adtak neki, és akkor a kettes az, amikor beszaladt, azt láttuk a képen, mikor tényleg meggyőződik arról, hogy megvan mindenki. Utána úgy van leírva, hogy Pált és Szilászt kihozta, valószínűleg ott benti koromsötétnél az éjszakai derengő fény lett, holvilág, nem tudjuk, mert ez nincs leírva, de valószínűleg sokkal világosabb volt a csillagos ég alatt, vagy az éjszaka ég alatt, mint benn egy zárt helységben. Kihozta őket, és amikor kihozta, itt ahol a 3-as van, ott én így képzeltem el, hogy ott föltette a világ legfontosabb kérdését. Egyébként, mikor megszólít a halál minket, akkor nem második legfontosabb kérdéssel foglalkozunk, hanem hova jutok, ha meghalok?
ugye itt is 100% a halandóság, hogy élsek családom. Mindenütt. Ez itt nincsen olyan, hogy itt valahogy összeköttetésében azt kidolgozták, nem. Mindenki előbb-utóbb arra felé megy. De hova? Ki tudja, hogy hova? Van, aki tudja, van, aki nem tudja. Van, aki sejti, van, aki rosszul tudja. Nagyon sokan nem lesznek ott a mennybe, akik azt hiszik, hogy lesznek. És sokan lesznek olyanok, akikről senki nem hiszi, hogy lesznek. Szokták mondani, és a legnagyobb csoda, hogy én is ott leszek. Kegyelemből. Mondom a feleségemnek, nézd, kedves, ha én halok meg előtt, írasd rá a síromra. Nem vagyok itt, hazamentem. És ő elhiszi nekem. És én is elhiszem neki, hogy jön utánam, ha én megyek elő. Drága édesanyám, láttam meghalni, fogtam a pulzusát. Édesapámat, nagyapámat. Tudom, hogy van egy haza, igazi otthon. Ez a honvágy van a szívükben. Határon kívül vannak magyar véreim, kettős állampolgárságot szerezhettek. Hát nekem ez már minden hívőnek megvan. Menjél, azt mondja Pál, nekünk ott van fenn polgárjogunk, ahonnan várjuk vissza mi megváltókra. Most ez az ember, ha most a történetet elképzeljük, kihozta, remegett. Mert neki ez egzisztenciális kérdés volt, élet-halál kérdés volt. Gondolta, ne kínozzák meg, ő gyorsan befejezi az életét, és Pált használta az Úr, pedig sötét volt, de a Szentélek vezette, hogy most mondja azt, hogy ne csináld, ne tégy kár magadban, Isten ad neked egy utat. Van megoldás a halál helyett. És az örök halál, a pokol, ezek szinonimák, ahelyett is van. Az örök dicsőség, a paradicsom, mennyország, üdvösség, ezek is szinonimák. Ott, amikor eléjük áll, fölteszi ezt a legnagyobb kérdést, azt mondja, Uraim, mit kell cselekednem, hogy üdvözüljek? Hát ennél fontosabb kérdés nincs. Lehet jó kérdést föltenni rossz helyen, vagy jó kérdést föltenni rosszkor, vagy megkésve, vagy idejekorán. De van, hogy szokták mondani, jókor, jó helyen lenni. Itt most ezek a kérdések, amik a szívből szakadnak ki. Mi lesz velem? Mi lesz velem? Az életnek csak egy öltözője ez a földi lét az örökkévalósághoz képest. Vagy pedig közlekedési hasonlattal besorolunk, vagy mennyországmenetbe, vagy pokolmenetbe. Hol lehet besorolni? A keresztezi az élet. Isten a keresztet állította oda, kereszteződésnek. A Krisztusra adott igen élet, a Krisztusra adott nem halál. Nincs több. Ez a kettő van. Nincs több. Úgyhogy amikor föltette ezt a kérdést, ott, hogy Uraim, mit cselekedjek, hogy üdvözüljek? Hát, ez nagyon jó kérdés. Először nézzük az üdvösség szót. A görögül szótér, az a főnév, azt jelenti szabadító. Ez görögül, de a hébernek a fordítása, a Jása, a Jésua, a Jézus neve azt jelenti, hogy szabadító. Így mondta az angyal Józsefnek, mikor áldott állapotban volt Mária, és József nem tudta, hogy kezelni ezt, hogy a mennyasszonya, hogy lehet áldott állapotban, mikor még csak mennyasszonya. Csak azt mondja neki az angyal, figyelj, a Szentélektől van. Jézus, ami Urunk ugyanúgy született ide a földre, mint mi szoktunk, egy láncreakcióban, csak egy láncszem hiányzott, a férfi. Isten belehelyezte Mária méhébe Jézust, és ott fölvette az emberi testet, ahogy minden embrió szokta. Itt élt 33 évig, de nem úgy, mint mi. Ő bűntelen volt. Tökéletes volt. Benne nem jött át az eredendő bűn, ezért volt alkalmas, mint Isten szeptőtelen, tiszta báránya, magára szedni az egész világ bűnét. Hogy így szabadítson meg. Csak úgy tudok megszabadítani, ha mi megcsináltuk a balhét, ő meg előtte. Szó szerint. Ezért jött. Hogy azt mondja Pál, aki bűnt megismert, bűnné tette értük. Nagyon pontosan fogalmaz Pál. Jézus sose volt bűnös.
bűn. Ő a bűn lett. Mikor? Mikor betakarta. Te bűnöd, az én bűnöm, az egész világ bűne, Ádám minden utódjának a szörnyű, tisztátalan bűne, őt a legtisztább, de legszentebb. És akkor egy pillanatra elszakadt. Sose volt szakadt. Ő már szakadva születünk, már hátra születünk az Istennek, de Krisztus zavartalan kapcsolatban volt mindig az ő atyával, mennyei atyával. De ekkor elkiáltotta, hogy én Istenem, miért? Ő is kimondta ezt a szót, hogy miért hagytál? Hát azért, mert Isten bűngyűlölő. És Krisztus magára szedte a bűnünket, hogy ő bűnhődjön értünk, érettünk, helyettünk, miattunk. Ahol eddig szolgáltam, mindenütt kiírtam a kereszt 3 ágára. Ide kiírtam, hogy érettünk, fölírtam azt, hogy helyettem, érettem, helyettem, másik oldalról leírtam, hogy miattam. Kisfőszálláson most készül már ez. Még élet mindig erről fog prédikálni. Életem volt, egyik ok, másik célhatározó. Élettem az én érdekemben. Helyettem, nekem kellett volna megjárni a poklat, de én bármelyik nem tudok kijönni, halálba el tudok menni gyalog, nem tudok kijönni. Jézus valóságos ember lett, és valóságos Isten. Született, de nem teremtmény, ahogy ezt a nízéai hitvallás is megfogalmazta. Valóságos Isten és valóságos ember. Ha nem lett volna emberré, akkor nem tudta volna magára venni az ember bűnét, Ádám sorsát. Ezért nem lehetett a mennybe ezt elintézni, mert akkor be kellett volna menni oda a bűnnek, hogy átvegye, de a mennyben nem lehet be semmi tisztátalan. A tisztának kellett kijönni, hogy itt tisztátalanná tegye, ami tisztátalanságunk az átokfán, a keresztben. De Istennek kellett neki lenni, hogy a halálból ki tudjuk jönni. Mert ha nem Isten, a halált nem tudja legyőzni. Senki Istennek kívül nem tudja legyőzni, csak Isten. Ezért, mivel ő Isten ember, emberisten, mind a kettő jelzői forma igaz rá, tehát őróla van szó. Ez az ember megkérdezte, hogy Uraim, hogy lehet megszabadulni a bűntől és következményétől, a haláltól és a pokoltól? Nagyon sok javaslat, illetve nagyon sok tévtanítás. Jézus fölhívta a figyelmet. Figyeljetek, előre megmondom. Elmegyek, Pál apostol is azt mondja, amikor készült haza a mennybe, jönnek utánam gonosz farkasok, akik nem kedveznek a nyájnak. Jézus azt mondta, hogy jönnek hamis proféták, hamis tanítók, sőt, hamis Krisztusok, antikrisztusok. Az a lényeg, hogy félrevezessék az embert. Nincs más szabadító, nincs más közbenjáró, mondja Pál, Isten és ember között, csak az ember Krisztus Jézus. Az emberré lett Krisztus Jézus. Azt kérdezi az ember, hogy Uraim, mit cselekedjek, hogy üdvözüljek? Vagyis, hogy megszabaduljak, hogy megmeneküljek a bűntől. Mert Pál apostolik ezt hirdették, hogy van valaki, emberek, aki a bűntől meg tud szabadítani. Senki más a bűnünket nem veszi el. Nem járt ezen a földön olyan vallásalapító, egy filozófus, senki. Tessék mondani, ha valaki tud ilyet, aki azt mondja, emberek, itt vagyok, és megoldom nektek a bűnkérdést. Megoldom nektek a halálkérdést. A földön a legnagyobb műemlékek a halál műemlékei, kezdve az egyiptomi piramisokkal, és nagyon sok hatalmas építmény, valaki az egy uralkodó a szerelmének egy olyan csodálatos halatti emlékművet épített, ma is remek. A halál beleírta magát az emberbe. Bennünk van. Bennünk dolgozik a halál. Elég idősek vagyunk már születéskor, hogy meghaljunk, sőt, az anyamében többen halnak meg, magyar anyák mélyében is sajnos. Mint a török dúlás vagy tatárjánás együtt. Isten legyen irgalmas azoknak, akik embert ölnek. De azt kell mondanom, hogy akármilyen szörnyű bűnt követel valaki. Mindenféle műfajú bűn, gondolat, szó, cselekedet, mulasztás. Ezek a fő kategóriák, ahol elkövetjük a bűnöket. Mind Jézushoz tartozó ügy. A
a kegyelmi osztályt ő nyitotta meg, ő a kegyelem trónján ül jelenleg, majd átül a ítélő trónra a fehér királyi szék, amikor ugyanaz személyében, aki most bárányként így tevékenykedik, mert Isten báránya magára szedte a bűnt, mint áldozat, engesztelő áldozat, de nem csak az alliterációért mondom, a bárányból lesz a bíró. Ugyanaz Jézus személyében, mikor átül a fehér királyi székre, akkor ítéletet hirdet. Joga van ítélni. Méghozzá átszegzett kézzel fogja az ítéletet hirdetni, aminek ott vannak a dokumentumai, a szegélyek. Ugyanaz a két kéz elegendő lenne arra, hogy a mennybe megmentsen, megszabadítson a maga sorsára. De aki elutasítja, az egyik kez azt fogja mutatni te balra, te jobbra. Mint ahogy a pásztor elválasztja a kecskéket a jobbtól. Jézus ismeri. Jézus tudja, hogy kit szabadított meg. Hát ő hozzá jöttél, ha kérted, nem? És ha nem kérted, akkor nem is kaphattad. Isten úgy teremtett minket, hogy adott egy szabad akaratot, és ebben a helyzetben van döntési szabadság. De ő szeret minket, és elküldi az evangéliumot, hogy halljuk, hogy van lehetőség megszabadulni, van szabadító, Jézus Krisztus. Tehát megkérdezik tőlük, Uraim, mit cselekedjen? És valószínű Pál apostol meglátta, hogy a családtagok kijöttek a házból, mert ilyenkor, mikor földrengés van, akkor nem szokott senki nagyon bent tartózkodni, inkább vagy ott a ház előtt várják, hogy lesz folytatás, nem lesz. És amikor azt mondta, hogy na, akkor mondom, így az Úr Jézus Krisztusban, és üdvözülsz. Azt mondja Pál, ja, meg ők is, a házad népe is. És akkor, most tessék megfigyelni, jön a következő. Elkezdi hirdetni nekik az evangéliumot. Elkezdi elmondani nekik, kicsoda Jézus, és mit tett értünk. Enélkül nem lehet megtérni. Enélkül nem lehet megszabadulni. Amíg nem rettenetes az ítélet, addig nem lehet édes a kegyelem. Amíg nem látod a bűnödet bűnnek, addig nem fogsz tőle akarni szabadulni. Rá kell jönnöd, hogy vesztes oldalon vagy. Mindaddig még Jézusra nem bízod meg. Mert a bűnöd egyenes nehezékként visz a pokolra. És azt mondta, hogy nem csak te, hanem azok is, akik a szeretteid, a családod. Egyszer jött hozzám egy, azt mondja, hogy hát azt mondja, neki azt mondták, amikor hallotta az evangéliumot és megtért, hogy ha ő hisz, akkor az egész családja üdvözül. És egyik se akar hinni. Hát mondom, maga nagyon nagy tévedésben van. Hát, hogyha én éhes vagy, egész családom éhes, én jól lakok, akkor mindenki jól lakott. Ha terítve van az asztal, és én jól laktam, akkor abból nem következik, hogy az egész családom jól lakott. Ha van ennivaló, akkor azt mondom, figyeljetek, ez nekem jól esett, te is egyéb, te is egyéb, te is. És akkor megelégedéssel lesz az egész család. Azt mondja Pál, ahogy te hiszel is üdvözülsz, ugyanúgy minden családtagok, ha azt mondja, akkor most szervírozzuk. Ekkor jött az evangelizáció, ekkor jött a prédikáció, ekkor meghallották kicsiktől fogva nagyig, mindenki hallotta az evangéliumot. És amikor hallották az evangéliumot, akkor hitre jutottak Isten kegyelme által, és akkor a négyes pont az, hogy elmondták nekik is az evangéliumot, az ötödik, mikor megtértek, akkor másképp nézett Pál apostolra ez a börtönőr. Azt mondta, asszony, vagy nem tudom ki, hozzatok egy lador vizet. Elkezdte Pálnak mosni a sebét. A kaloda az egy kegyetlen dolog volt. Van egy ilyen elképzelés, hogy azt mondja Pál, te Szilász testvér, valami mászkál a lábomon. De ugye a kezük ki volt kötve, lábuk kalodába, nem lehetett megvakarni a viszket. De azt mondja, ez valami patkány lehet. Azt mondja erre Szilász, tudod mit, Pál? Imádkozz. De már megint ott mászkál te. Tudod mit csinálj? Énekeljünk. És akkor elkezdtek énekelni, ez terápikus éneklés volt, dicsőítették ott az Urat, az Isten jelenlétében, nem tudtak más csinálni, de ezt tudták. Imádkoztak és énekeltek, dicsőítették az Istent. Nem azért, hogy milyen jó abba lenni, nem, ez mazochizmus lett volna, hanem annak ellenére, mert szabadok voltak. Volt testi korlátozásuk, de
Dicsőítétek azt a Jézust, aki meg tudja menteni Európát, aki meg fogja menteni mindazokat, akik benne hisznek. És akkor kimosták a sebüket, és Pál apostol nyilván a prédikáció során elmondta, hogy aki hiszét bemerítkezik, az üdvözül, aki nem hisz, elkárhozik. És ekkor fáklyafényes bemerítés következett. Kimentek a házból, ha valaki figyelmesen nézi a szöveget, ez így van. Nem tudjuk, hogy egy közeli folyóba történt, meg akkor gyerekkeresztelésről nem tudott a Biblia, nem tud ilyenről. Hitvalló bemerítés van. Megtérés nélkül nincs mit megvallani. Tehát aki elfogadta Jézust, az tudja megvallani. Akinek Jézus megbocsátott, az tudja magát elkötelezni a követésére. Kijöttek, vagy egy lisztárolóba, megtörtént valószínű fáklyafénynél a bemerítés, utána azt mondja, hogy utána behívta őket a házba, hát ha nem mentek volna ki, akkor hogy lett, miért kéne behívni. Utána behívta őket a házba, ha valaki akarja, nézem utána, és akkor asztalt terített nekik, ez a 7. És szeretett vendégséggel megvendégelte őket. De csodálatos! Előtte úgy nézett rá, úgy nézett, az volt a dolga, hogy büntesse őket, fájdalmat okozzon neki, megvetett, mint a megvetett emberekre nézzen, mikor megismerte, hogy Jézust, a szabadítót ismeri. Most még egy pillanatot álljunk meg. Azt mondja, hogy mit kell cselekednem ahhoz, hogy én a mennybe jussak. Vagyis, hogy én üdvözüljek. Hát ez egy olyan kérdés, azt lehet mondani, hogy mintha egy halott kérdezné. Cselekvése ki tudja megmenteni magát. Bibliában le van írva, a törvény cselekedeteiből senki se tud üdvözülni. Mert a 10 parancsolatot mind a 10 pontján én is és te is csak megszegni tudjuk. Senki nem tudja megtartani. Nem, elromlottunk ott benne. Nem megy. Kozmetikázni tudjuk. Egyikre nagyon odafigyelünk, mint a 7 fejű sárkányok, a másiknak meg kinyíl a feje. Tehát alapvetően újjá kell születni. Annak a résznek, ami elhal bennünk. Ez nem IQ kérdés, mikor hiszünk, nem az eszünkkel hiszünk. Akkor minden okos innen. De nem így van. Sok okos ember hisz, sok Nobel-díjas, mélyen hívő ember, de sokan meg nem. Hát ha így lenne, akkor egy következtetésre kellene jutniuk. Ugyanígy mondhatnánk a személyiség másik összetevőjét, az akaratot, vagy az érzelmet. Amikor hiszünk, az a hangra visszhang. A hit hallásból keletkezik, a hallás pedig Krisztus beszéde által. Azért tudtak megtérni az emberek, azért tudott megtérni a családja, mert őnek és az egész családjának hirdették az evangéliumot, és amikor hittel elfogadták Jézust, mint szabadítót, mint a bűntől szabadítót, mint megmentőt, akkor a Jézus tanításának engedve, hitvalló bemerítéssel elkötelezték magukat a Krisztus követésére. Minden egyes helyen, ahol az oikosz van, ami háznép, hogy hit a házanépével együtt, ezt szokták mondani, hogy a háznépnek benne van a gyerek. Nincsen leírva a Bibliában, hogy hány éves kortól lehet valakit megkeresztelni, de Pál apostol soha nem csinált volna olyat, hogy egy csecsemőt megkeresztel, akinek nem tudta elmondani az evangéliumot. Akik meghallották és hittel reagáltak, önként kérték, hogy Krisztus, hittel elfogadtam, elkötelezem magam, amit ő kér. Ekkor történt, ez volt az első, Lídia volt az első, a másik pedig ez. Ugye a Lídiánál tudjuk, hogy a folyóparton voltak, tehát ott meg volt hozzá a víz is a baptizáláshoz, vagyis a keresztséghez. Mert ez egy nagyon fontos dolog, hogy ez az ember kimondta ezt a kérdést, hogy mi tudja cselekedni. Na most. Hát én meg ragozzuk a tehetetlenség. Egy halott mit tud tenni? Halottak vagyunk a bűneink és vétkeink miatt, ezt mondja Pál apostol. Halott. Mindent, annyit tudunk tenni az üdvösségünkért, a megváltozásunkért, mint egy halott tud tenni önmagáért. Én nem tudom megszabadítani magam. Te nem tudod megszabadítani magad. Ha te nem tudod megszabadítani magad, engem sem tudsz megszabadítani. Akkor mi nem tudjuk, haragozzuk ezt, mi nem tudjuk megszabadítani magad. Ti nem tudjátok megszabadítani magatokat, ők, akik a falon kívül vannak, nem tudják megszabadítani. Akkor ki tud megszabadítani?
Csak egyedül a szabadító, Jézus Krisztus. Egyedül ő. De ő igen. Nincs üdvözítő felekezet. Üdvözítő Krisztus van. Az üdvözítő, szabadító Krisztust, ha személyesen ismered, az másodlagos, hogy melyik felekezetben vagy. De ha nem ismered személyesen, akkor neked az a kész átverés sor, amit az ördög csinál. Énekelhetsz kórusba, járhatsz templomba, megkeresztelkedsz, bemerítkedhetsz, bármi. Ha nincs Jézussal személyes kapcsolatod, úgy, hogy újjászületik az a részed, ami elhalt, ez a lényünk centruma. Isten úgy teremtett, hogy test, lélek, szellemű. Van egy olyan főadiszállásunk, ahol az Istennel való kommunikáció van, és ott elhaltunk. Se kép, se hang. Műszaki szóval. Amikor Isten tehát elfogad bennünket, és megadja nekünk a szabadulást, akkor azt a Jézus Krisztus személyébe vetett hitünk által, személyes hitünk által. És ha a családod minden egyes tagja Jézus Krisztusban hisz, akkor elmondhatod, hogy én is az én házam népe az Úrnak szolgálok. És így igaz, még azt is tudod mondani, hiszek én, és én hálás vagyok, hogy drága szüleim előttem élték a keresztény életet, megkedveltették velem Jézust. Láttam az életükben, hogy megszabadultak, láttam, hogy milyen boldogok. Kívántam azt, hogy ó Istenem, én szeretnék úgy élni majd az én feleségem, mint ahogy édesapám él édesanyámmal. Nem tudtam akkor még, hogy Krisztus adja nekik ezt a belső örömet, ezt a békességet. Mert megszabadította őket. És akik itt vagyunk, bármelyikünket nem tud szabadítani. Higgy az Úr Jézus Krisztusban, és üdvözülsz. És ahogy te hiszel és üdvözülsz, ugyanúgy a párod, a férjed, feleséged, szüleid, gyermekeid, mondd el nekik, hogy Jézus él, találkoztál vele, ők is találkozhatnak vele. Így jött létre tehát börtönben az üdvösség, vagyis megszabadulás. A bibliai szóval az üdvösség azt jelenti, hogy a szabadító személyesen szabadít. Jézus nem adja ki, nem létezik, hogy Jézuson kívül nincs más közben járó Isten és ember között. Jézuska nem szabadít meg téged, Istenke nem szabadít. Egyedül a föltámadt Jézus Krisztus, aki az Atya jobbján van, és vissza fog jönni ítélni embereket és oltatani. Minden jogköröt övé. Neki adatott minden hatalom menjen és földön. Ő fog eljönni. És nem sokára. Nagyon élik ez a világ. Visszaszámlálásban vagyunk. Egyszer azt mondja Isten, uraim, záróra. Ez lehet úgy, hogy megáll a szíved, akkor személyesen megjött ez, lehívó, vagy lehet úgy, hogy Jézus visszajön dicsőségének angyalaival, és akkor azt mondja a Biblia, hogy repülünk elé. Ketten fekszenek az ágyba, az egyik megy, másik marad. Ketten dolgoznak a munkahelyen, egyik megy, másik marad. Ketten dolgoznak a konyhában, egyik megy, a másik marad. Jézus ezeket azért mondja, hogy legyünk készen. Nem tudjuk, hogy mikor. Hány évesen, milyen tevékenység közben. Krisztus, ha ismered őt, megbocsáthatta a véreidet, akkor tudod, hogy örök életed van. Még egy dolgot mondom, valamit hinni kell, valamit tudni kell. Ha hisszük azt, amit hinni kell, akkor tudomásul szolgál valamit. Azt mondja Pál, én tudom, kiben hittem, és tudom, hogy az ön kincsemet meg tudja őrizni a manokra. Tudom. Ha fölszántam egy buszra, és valaki azt kérdezi, uram, maga fölszánt? Mondom, igen, ezt honnan tudja? Hát mert én tettem meg. Biztos benne? Biztos vagyok benne. Vannak dolgok, amiket biztosra kell tudni. Mert ha valaki fölszánt, és azt mondja, hogy tényleg fölszántam, nem szántam föl. Maga szerint fölszántam. Ilyet nem lehet másra bízni. Ez az én saját meggyőződésem, és én tudom, hogy kiben hiszem. Tudom, hogy Krisztus benn van az életemben. Az ő értékrendje határozza meg az életem. Ő bocsátotta meg a bűneimet. Ő tisztított meg testemben, lelkemben, egész lényemben. És tudom, hogy a nevemben van írva az életkönyvében. Uraim, mit kell tenni? Üdvözüljön. Nem tudsz semmit. Felejtsd el a cselekvést. Szoktam a római katolikus testvéreknek mondani, hogy a jó cselekedetek azok nem üdvösségszerzők, azok üdvösségjelzők. Ez nagy különbség. Senki semmit nem tud tenni, mert Jézus 100%-osan kifizette a számlánkat, nincs mit fizetni. Egy bűnbocsánat bankot hozott létre az Isten, és a személyi azonosítót, ugye mindenki tudja, hogy van egy személyi azonosító,
hited a személyes üdvösségedet biztosítja. Másnak a személy azonosítója, a nagyanyádé, vagy a pápája, vagy a papír nem működik. Azt írnák ki a mai technológiával, hogy nincs hozzáférés. Hozzáférés megragadva. Nincs más. Csak Jézus. Csak Jézus. Nem tudom, hány éves vagy. Nem tudom, ki lesz a következő, akit kivisznek a temetőbe. De egyet kívánok mindenkinek. Amikor Jézus szól, kopog a szívén, nyissa meg, hogy Jézus szükségem van rá. Köszönöm, hogy megfizettél mindent az én bűnömért a kereszten. Hiszek benned, elfogadlak téged. Ahogy ez az ember és az egész családja, amikor meghallotta Páltól az evangéliumot, akkor elkötelezték magukat. És az van leírva, hogy örültek, hogy egész háza népüket megszabadította Jézus a bűntől, és annak következményétől, a haláltól és a pokoltól. Most majd imádkozni fogunk. Hajtsuk meg fejünket. Elmondok egy egyszerű imát, amit kérek, hogy senki nem mondjon velem, csak gondolkozzék. Majd az ámen után még egyszer elmondom, és ha a meghallgatás után valaki arra jut, hogy Istenem, hát ez lehet az én imám, mert ez kifejezi, ami bennem van, hiszem ugyanazt a Jézus, és komolyan gondolom, akkor majd mondja velem, nem szükséges hangosan. Ha valaki a szíve mélyén hittel imádkozza, ezt az elég. Isten megérti. Először csak tessék hallgatni. Úr Jézus Krisztus, tudom, hogy bűnös vagyok, és nem vagyok méltó az örök életre. De hiszem, hogy Te meghaltál bűneimért a kereszten, és feltámadtál, hogy ezáltal nekem is belépőt szerez a mennybe. Úr Jézus, most megnyitom előtted szívem ajtaját. Kérlek, jöjj az életemben. Bocsáss meg minden bűnömet, és szabadíts meg azoktól. Bűneimből most hozzád térek, és üdvösségemért csak benned bízom. Elfogadom az örök élet ingyenes ajándékát. Kérlek, töltsd be szent lelkeddel, és mostantól kezdve vezetj és urald az életemet. Ámen. Maradjunk így meghajtott fejjel. És aki arra jutott, hogy Istenem, ez lehet az én imám, mert hiszem, komolyan gondolom, az mondja utánam, lassabban mondom. Úr Jézus Krisztus, tudom, hogy bűnös vagyok, és nem vagyok méltó az örök életre. De hiszem, hogy Te meghaltál bűneimért a kereszten, és feltámadtál, hogy ezáltal nekem is belépőt szerez a mennybe. Úr Jézus, most megnyitom előtte szívem ajtaját. Kérlek, jöjj az életembe. Bocsánj meg minden bűnömet, és szabadíts meg azoktól. Bűneimből most hozzád térek, és üdvösségemért csak benned bízom. Elfogadom az örök élet ingyenes ajándékát. Kérlek, töltsd be szent lelkeddel, és mostantól kezdve vezesd, és urald az életemet. Ámen. Fölmelhetjük a fejünket. Aki elmondta ezt az imádságot hittel, őszintén, azt üdvözlöm Isten szerető családjába. Így lehet Jézus Krisztussal hit kapcsolatot létesíteni. Ezt kéri Isten a tőlünk telhető hittel és őszintességgel. Fogadjuk meg Krisztus és bízzuk rá az életünket. És amikor a szabadító bejön a szívünkbe, akkor ő behozza azt a szabadítását, amit csak ő tehet meg. Ártatlan vérével sztornozza a bűneinket, megtisztítja a fantáziánkat, gondolkodásunkat, ad egy új természetet, és 4 dolgot kell tenni. Isten igéjét olvasni, abból táplálni a lelkünket, ugyanakkor imádságban beszélni Istennel, hálát adni, bűnt vallani, könyörögni, vezetést kérni. A harmadik, hogy megtalálni egy lelki otthont, ahova Isten beépít, ahogy mondtam, nincs üdvözítő felekezet, de olyan még ökumenikus testvér nem létezik, mint ahogy nemzetközi testvér sem létezik. Mindenkinek egy bizonyos családba kell beépülni, és annak az értékével járul hozzá többhez. Minden felekezet részszerintiségben van. De valahol Isten a fej, Krisztus a gyülekezet, az a test, fejből egy van, testből egy van, tagokból sok van. És te is, mint egy tag, ha azt mondja,
mondja Jézus, hogy ide menjél, oda épülj be is, halleluja, legyen Isten dicsőségére az életed. De két szék között nem maradj, mert akkor el fogsz kallódni, mint a kergebánál. Még nem láttam normális keresztényt, aki egyetlen felekezetben se épül bele. Mondd már, hogy mindegyikben van baj. Hát persze, hogy van. Hát a saját családomban is van, de az enyém szeretem legjobban. Én szidom legtöbbet őket, de ez enyém. Oda tartozom. Nos, ez egy fontos dolog. És a negyedik, hogy mondd el másoknak, hogy Jézus él, találkoztál vele, hogy ő is találkozhat vele. Meg van írva, hogy ez így van, és tényleg így van. És észre fogod venni, hogy ha elmondod, az a másik ember azt mondja, hogy jé, tényleg, én is kaphatok bűnbocsánatot, én is kaphatok örök életet, amit te kaptál. Igen, így van. Akkor még egyet szeretnék kérni, ahogy ez én Uram tanított, hogy aki megval engem az emberek előtt, én is megvalom mennyei atyámnak. Ez egy szellemi történés, miközben az ige hirdettetik, hiszen ez a Jézus projektje, hogy az evangéliumot világszerte hirdetni kell, akkor jön el a vég. Nem egy harmadik világháború vett véget, nem egy félőrült megnyom egy gombot. Azt mondja a Biblia, hogy Jézus mondja, Máté 24-14-ben el lehet ellenőrizni, Isten országának ezt az evangéliumát prédikálni kell, bizonyságul minden népnek, és akkor jön el a vég. Akkor. Milyen irgalmas az Isten. Akarta, hogy te is vagy. Lehet, hogy most, lehet, hogy már máskor. Akar, esélyt ad neked, hogy azt mondja, Jézus, szükségem van rá. Nos, ha azt kérdem, és ezzel én magam részét befejezem, hogy akik itt vannak, kik azok, akik elmondták ezt az imádságot őszintén, komolyan és komolyan is gondolják, azt kérem, hogy ahol vannak, ott álljanak fel, szeretnék értük imádkozni, hogy Isten áldja meg őket és vezesse tovább. Tessék! Köszönöm szépen. Van-e még, akinek a szívében ez eldőlt, és elmondta ezt imádságot, és komolyan így gondolja? Ha Isten szólt hozzád, megszólítottad, ez komoly dolog. Kötelezd el magad rá. A gravitációt, a hit legyőzi. Imádkozom. Drága Jézus, köszönjük neked, hogy azért jöttél, hogy szabadulást adj az embernek azoktól a dolgoktól, amitől képtelen megszabadulni. A bűntől, a haláltól, a pokoltól, a sátántól. De köszönjük, hogy mindezt legyőzted, azért jöttél, hogy az ördög munkáját leroncsad, azért jöttél, hogy visszaszereld az embert a te társaságodra, mert nekünk nem pokol való, hanem a menny, nekünk nem a háború való, hanem a béke. Köszönöm, Uram, azokat, akiknek a szívében munkálkodtál és munkálkodsz. Kérlek, Uram, legyél velük minden lépésükben, bocsáss meg a bűneiket, tisztítsd meg az életüket, teljes lényüket, szólj hozzájuk az igéből napról napra. És Uram, köszönöm ezt az összhangkórust, akik olyan szépen énekelnek. Uram, az a vágyam, hogy a legcsodálatosabb harmónia az legyen, hogy a szívükben a te drága véred elvégzi a megbocsátást, a bűntől szabadítást. Hadd legyen a megszabadultaknak a hála éneke, öröm éneke, ez a szimfónia. Ó, Úr Jézus, köszönöm őket, és kérlek, áld meg, hogy sok örömük teljen még abban, hogy nevedet meg emelik magasra. És kérlek arra is, áld meg ezt a gyülekezetet, áld meg ezt a községet, áld meg azok, akik más helyre jöttek ide bárhonnan. Uram, köszönöm, hogy aki benned hisz, annak te örök életet adsz. Mindenért téged magasztalunk, és téged visszavárunk dicső, átszegzetkező, tövis koronás királyunkat, mikor hatalmas angyalaiddal a harsonaszóra megjelensz. Köszönjük, hogy majd repülünk eléd. Köszönjük, hogy egy nagy mennyei kórus vár, ahol a Mózes énekét, a bárány énekét éneklik a megváltottak, akiknek megfehérítetted ruhájukat a bárány Jézus vérében. Áldott legyen örökre szent neved. Ámen. Tessék elfogadni. Köszönöm szépen. Ha bárkinek kérdése van, vagy szeretne velem beszélgetni, vagy imádkozni, ezt szívesen megteszem, tessék szólni. És mivel tegnap jöttem, meg délelőtt is itt voltam, elköszönök, örülök, hogy itt lehettem. Még egyszer köszönöm, hogy a kórussal is találkoztam, tetszik nekem a szép tiszta összhang.
áldja meg Isten az egyéni életüket és a közös kórusukat is. És ahogy mondtam, kisújszálláson szolgálok Kunországban, és decemberre költöztünk oda, 1440 gyerek tartozik baptista fenntartási iskolába. 17 tagú két gyülekezet van, meghívtak engem lelkész úrra. Azóta a tanárokkal foglalkozok a lelkükkel. Mondtam, engem nem érdekel más, csak az, hogy mi van a lelkeddel. Van-e már bűnbocsánatot? Ismered? Van-e már örök életed? Tudod? Ezt tudni kell. Már néhányan inkognitóban eljárnak hozzám. Elmondtam nekik az evangéliumot, mondom, akkor most fogadnak készül. Ilyen gyorsan az itt minden. Hát mondom neki, nem akartam neki mondani, már el vagy késve egy kicsit, de nem tudja, hogy azt hiszi, hogy valami rossz, és még akkor még nem kész rá. Pedig fontos, mit mondom, hogy megtér. Emlékszem rá, hogy milyen boldogok szoktak lenni azok, akik, mikor elsik a tanúsztégyen, így mondták, akkor valaki rájön, hogy korán, hát annyira szeretnél engem. Az ember vagy leborul, vagy kiborul egyébként. Vagy leborul, vagy kiborul. Hát viszontlátásra Isten áldjon meg mindenkit. Ha itt nem találkozunk, találkozunk a másik oldalon. A Bibliában benne van, hogy meg fogjuk ismerni egymást, hogy mennyire egy intuícióval. Kiszúrtam magammal, elhoztam az üres szemüvegdobomat. Köszönjük a részesé szolgáltat, és akkor kérjük a